Ebben a szezonban már 3-szor találkozott a két csapat, és a 3-ból 2 alkalommal döntetlent játszott egymással. A Pécs és a Fehérvári együttes, a Videoton Pécset játszott a bajnokságban 1-1, illetve a Ligakupában az első mérkőzésen. Meglehetősen erős csapattal áll fel a Videoton, és szinte ugyanazzal a kezdő 11-jel a vendégegyüttes, amellyel az első mérkőzést megvívta. Ez nagyon veszélyesnek tűnik. Helesvai szedi ki a rövid sarokból. Zélo is várta, középütt a labdát, de nem kapta meg Filipe Oliveirától. Jön a második Videoton szöglet. Simán a védelem mögé kerültek most a fehérváriak. Benézett középre Filipe Oliveira, aztán úgy döntött, hogy kapura lő. Kleinheisler, Helesvai, jó messzire üti a labdát. Parajba. Vinicius, ez jó meglátás volt Parajbától. Jó a beadás is. Zélo is. Rácz. Picit megfoghatta Parajba, de Rácz nagyon könnyen adta magát, és ebből indul most a Videoton. Oliveira. Erdős mellett. Oliveira. Helesvai üti oldalra. Vinicius. Kleinheisler. Oliveira kap jó labdát. A beadás sem rossz. Bent van. Én úgy láttam, hogy a pécsi védő igyekezett megcsúsztatni a labdát, de az bepattant Juhászról, aki ellentmondást nem tűrően érkezett. Juhász Roland góljával vezet tehát a Videoton. Jó, ez a Kleinheisler labda. Talán egy icipicit hozzáért Beke, de ezt Juhász fejelte be. Sándor, az jó, Kleinheisler tökéletesen tolja meg. Pont akkorát tolt a labdán, hogy ne tudjon már közbeavatkozni a védő, de aztán fölé emelt Kleinheisler. Ez egy szép támadás volt. Ezúttal is Kleinheisler, és megcsúszik a lécen is a labda, kirúgás. Zélo is jött. Juhász, akinek a góljával vezet a Videoton. És róla ment ez bizony, Zélo is nem érte el a labdát. Ó, az nem, Manzséker volt nagyon könnyelmű. Zélo is. Vitor Gomes, Sándor. Életerős, jó lövés. Helesvai szedte ki az alsóból. Itt a vége az első félidőnek. Jelentős fölényben futballozik a Videoton, de a párharc még nem tekinthető lefutottnak, hiszen összesítésben csak 2-1 a Videoton javára pillanatnyilag. Brácsi nagyon körülményes volt, és Bailo elvette tőle a labdát. Bailo! Brácsi próbál javítani! Kis hián egyenlít Bailo Dávid. De Vitrédi fut neki, és lövi Calatayud! Az első komoly védeni valója a Videoton kapusának. És a kaputorkából Vinicius, aztán Calatayudnak is hozzá kell érnie. Perics veszélyeztetett. Kleinheisler. Strálon jut túl Kleinheisler, aztán ellövi nagyon-nagyon messziről, de igen jól. Volt az vagy 40 méter is tán. Jó ütemben Manzséker mellett. Oliveira nem volt lesen. És kiváló a beadás. Parajba kiszedi Helesvai. Vitor Gomes. Haraszti. Besurran, gyönyörű lövés volt. A 71. percben 2-0. A cserekérdbe állt Haraszti góljával. Alig, hanem eldőlt a párharc. Volt Sándor Györgynek egy hasonlóan jó lövése, abból nem született gól. Ezt azonban már nem tudta kiszedni Helesvai. Manzséker. Másodszor is az övé a labda, és jó helyre fejelte. Kiváló a kiugratás is. Városi Vitréditől kapta meg. Városi. Gránic egy igazítás után Calatayud. Pontatlanul kapja vissza, és már indul ebből a Videoton. Zélo is. Csak a 4 védő hátul, 4-4 ellen indulnak a piroskékek. Zélo is elviszi a kapus mellett, és ott a harmadik.
most már akiben lett volna kételj, hogy a Videótól jut tovább, az is nyugodtan bejegyezheti magának az április 22-i dátumot. A következő körben a Debrecennel találkozik majd a Videóton. Jó kis párharcnak ígérkezik. 3 hét múlva, csak úgy, mint a Ferencváros Diósgyőr az elődöntő másik ágán. Gallyák ápolása még zajlik, nem csoda, mert borzasztóan keményen neki csúszott a kapufának. Oliveira, Haraszti, ott a negyedik. De ez lesz gól. Hát, ugye Lantos lógott be, és inkább egy vonalnak tűnik. Itt a mérkőzés vége. 4-1-es összesítéssel a mai 3-0-ás sikere után, tehát a Videóton jut tovább, és kerül a Debrecen útjába a Ligakupa elődöntőjébe.